Külön filmet volt, és sokan azt mondták, hogy nem volt neki gyerekek, igazából egyik nagyon jó barátom is endoroztam. Mondom, egész nap 47 fokban az aszfalt, minden még a menetet, hát megőrült. Mondom, azért is kacsoltam. Nem vagyunk. És a negyediknek az izé, azt már elvitte? Aha. Ott már elvitt. Mondjuk azt én is. Legközelebb veszek egy közösen autót és klímásat, mert ez nagyon egyszerűen. Hát jó, dolgozni jó eljár a Maszerben. Itt értéstem egy Sarant, az egyik barátom. Most van ilyen nagy autó. I watched that shit, that's amazing. Where? So beautiful weather. Megkapja az engedélyt vagy se. Nem tudom, hogy miért izének az engedélyt. Hát sose volt rókő tavatásról volt, de ilyen verekedés, vagy valami ilyesmi nem tudom. Visszaüsodom, jó? Oké? Aha, ez jó. Az elmélet nem is ott mondom, mit vagyok? De ott van csak, akkor elvenni. Ja. There you go. Yeah, Yeah, dude, we gotta play with that. I suck. With sandals you can't do it. You're good. Oké, mi? Oké, köszönöm szépen. Hello! Hello. Ezt meg majd osszátok szét, jó? Polish market. Oh, this is mine. Oh, yeah, okay. You gotta see my photo, they're like, quit Mellettem smiling. ütött a bikini fősére, meg úgy vette le, meg mindent lelebb a kocsit. Az én is beállsofőrnek. Olyanokat felajánlanak, hogy most letegyetek titeket, de hát nem sokkal, hogy tudom, hogy nem bírjuk. Olyanokat felajánlanak, hogy kifogod valamit. Meggyere, ott az asszony kint, de nem lenne ott kint, akkor még ott. Nem biztos, hogy ezért Nem. Jaj, forgalmi. Köszönjük szépen. Hello. Oké.